1992-ben indult az X-System, mint családi vállalkozás, és az elmúlt évek növekedése és a megnövekedett raktári igények igényelték ezt a kapacitás bővítést, amit most láthatunk. Ez a költözés és ez az építkezés, ami 2025. augusztusában fejeződött be, egy 13.500 négyzetméteres raktárat foglal magában. Ez a projekt 2-3 évvel ezelőtt fogalmazódott meg bennünk. Teljesen új formát vezettünk be. 3 részre tagoltuk a tervezási folyamatokat, és ennek az egyik fontos része szűkfolyosós targoncarendszer, a Jungheinrich gyártóval valósítottuk meg, a második az AutoStore, ami egy teljesen automatizált robotraktározási módszert képvisel, és a harmadik, annál pedig tulajdonképpen maradtunk a hagyományos rendszernél. Ez a projekt nagyon fontos volt számunkra, mert ez az első AutoStore-os rendszer, amit fejlesztettünk, illetve a Jungheinrich-szel való szűkfolyosós targonca vezérlés is első önmagába. Ugye ez egy csomó új modult fejlesztettünk, egyrészt az Octopusnak készült még korábban egy API kliens és egy API szerver modulja, és ezek segítségével tartjuk kapcsolatot mind a Jungheinrich targoncás rendszerrel, mind az AutoStore-nak a vezérlésével. A legnagyobb komplexitást ugye az okozta a különböző rendszereknek az egybeolvasztása, és ezeknek a vezérlése, ezeknek a kezelése. Ami még megnehezítette a projektet, az az AutoStore-nak a felépítése. Az is egy borzasztóan komplex integráció volt, mivel önmagában ő is egy külön szerverrel, külön storage-al, külön clusterrel rendelkezik, és ez a rendszer, illetve a Jungheinrichnek a szerverrendszere mindegybe van integrálva. Mit most látunk, az áruátvételi zóna. Az áru ezeken a nagy kapukon érkezik be kamionnal, és itt veszik át a kollégák, illetve cikkcsoport alapján válogatjuk szét a termékeket, mi az, ami ide jöhet. Ugye a targonca úgy működik, hogyha benéztek a sorba, villája, ez forgathat. Ezért fontos, hogy balról, jobbról fel tudjon venni termékeket. Láttunk is a mozgásban, meg működésben, a szűkfolyosós rendszernél a különböző automatizmusok és a vezérléseket is, új fejlesztéseket készítettünk az Octopus 8 ERP moduljába. Ugye az X-System egy régóta, talán már több mint 10 éve ügyfelünk, és ugye ez a raktárköltözés, ez nekünk is egy nagy kihívást jelentett. Körülbelül 1 évig dolgoztunk ezen a projekten, és egyrészt alakítottuk ki közösen a folyamatokat, másrészt meg ugye készítettük el a fejlesztéseket. Ami még nagyon érdekes volt, hogy kaptam csomó specifikációt, és több új fejlesztés is bekerült az automatizmus miatt, és RF8-ba is új menüpontok bekerültek. Ezt az összeset külön-külön lefejlesztettem, viszont az, hogy az egész hogy fog egységesen rendszerben működni, azt el sem tudtam képzelni. Tehát számomra az nagyon érdekes volt, amikor láttam ezt az egészet fizikailag is kint, hogy hogyan működik, meg az egész folyamat, hogy programba hogyan tudjuk azt a folyamatot lekövetni, ami fizikailag kint a raktárba véghez megy, és ez nagyon érdekes volt, hogy ebben részt vettem. Amikor az egész elindult, ugye 12.300-at körülbelül egy olyan 2 héten keresztül kellett ezt a dobozmennyiséget betölteni üresen. Vannak 1/1-es dobozok, amik azt jelenti, hogy egy tárhely, tehát egy dobozba egy fajtaság kerül, amennyi éppen belefér. Lehet, hogy mondjuk egy hotdogsütő vagy bármi, amiből csak egy darab fér bele, vagy egy kisebb porszívó. És vannak ugye mondjuk az SD kártyák, a mobiltelefonok, amikre ugye fölösleges egy 1/1-es dobozt felhasználni, ezeket negyedeljük. Tehát azt jelenti, hogy egy dobozban 4 fajta termék kerülhet. Tehát ennek az egésznek a lényege, hogy minél gyorsabban és a mostani logisztikai irányelveknek megfelelően, vagy ez az új irányvonal, ami ugye azt mondja, hogy most már nem az ember megy a termékhez, hanem hogy a termék jön magához, az emberhez. Az a valódi mérföldkő, amit elértünk, hogy amikor robotok elkezdtek mozogni, és amikor beraktuk a terméket, akkor nem csak itt a nagy dobozban tűnt el, hanem a másik oldalon azért megjelent az Octopusban is, hogy az bizony ott van. És amikor kihoztuk, akkor valóban kijött,
mert most már lassan 40-50 ezer termék az, ami most már benne van. Tehát ugye ebből kikeresni, ebből a nagy gridből ezeket a termékeket azért az nem lett volna egyszerű. Amit vártunk a rendszertől, azt mind az ERP oldaláról, pedig úgymond a teljesítmény oldaláról tudtuk abszolválni. Ez egy jó megoldás volt, mind arra, hogy mind sebességben, mind kapacitásban, mind hatékonyságban a mérföldkövet elértük. Azt mondhatjuk, hogy egy ilyen technológiánál az elvárt 30-40%-os szedési idő csökkenés az megvalósult. Az okos raktár ez nem csak a belső technológiai folyamatokban mutatkozik meg, hanem az volt a célunk, hogy egy közel nulla emissziós, egy olyan környezetbarát és mondhatni, hogy önfenntartó rendszert hozzunk létre, ami hosszú távon képviseli a fenntarthatóságot. Mióta itt vagyok a Visionnél, ez volt a legkomplexebb projekt, amiben részt vettem, épp ezért, hogy komplex volt. Nagyon sok embernek kellett együtt dolgoznia, és ez nem csak a VisionSoft részéről volt sok ember, hanem az X-System részéről is nagyon sok ember részt vett a projektben, és ennyi embert összehangolni nem egyszerű, viszont úgy érzem, hogy nagyon jól sikerült a projekt során. Nagyon sok területen futnak párhuzamosan az aktuális raktári folyamatok, és hogy ezeket össze kell hangolni, és valahogyan ezt az egész komplexet, hogy összeálljon a végére. Tehát ne csak az legyen, hogy az adott területek egyesével nagyon jól működnek, viszont az, hogy egy egység legyen a végére, és hogy ezt elérjük belőle. Ezek a rendszerek már most bizonyították, hogy mind sebességben, mind hatékonyságban, mind költségekben az elvárt számokat tulajdonképpen már a kezdetekor hozzák. Ezek jelentik azt, hogy akár aznapi kiszállításokat vagy áruátadásokat tudunk vállalni a partnereink felé, és hosszú távon a 26 saját boltunknak az ellátása az még gördülékenyebben és hatékonyabban fog történni.